Na, indul a... Toljad a zenét! Még meg vagyunk. Még egyelőre. És itt ülünk a tetején. A tetőn vagyunk, aki nem hinné el. Mutél picit. Itt van. Itt az autó. Ott lehet bemenni. Lássák, ez kurva menő. Az meg. Görges föl, Józsi! Kanyar! Kanyar! Ott repül! Jöttetek! Csak a pillanatban jó. Macska! Jöttetek! Basz meg kurva fasz! Én fogom tenni meg kapni az összes kibaszott tágat! Ajaj! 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 Basz meg! Szólj, ha fékezünk! Hol? Sétatek! Ne! Ne, itt. Ja. Ennyi.